No, hát szép jó estét kívánok minden kedves nézőnek itt a KSF Motorsport újabb szezonjában. A második szezonnak fogunk nekifutni, és a kommentátortársam pedig az előző szezonban is, aki esetleg nézte az utolsó két futamot, Zoli lesz. Szervusz, Zoli! Szia, Gergő! No, hát Mizánóba fogjuk megkezdeni ezt a gyönyörűséges szezont. 6 verseny lesz egyébként összesen, Mizánóban fogunk elindulni, egy 20 perces időmérővel, utána pedig egy fél órás versennyel fogunk menni. Most pedig egy rövid pályabemutató keretein belül csak egy kis rövid betekintést nézzünk meg erről a pályáról. No, és vissza is jöttünk. Tehát ez volt Mizánó. Zoli, mesélj egy kicsit a pályáról, mit tudsz róla? Te többet mentél rajta, mint én. Igen, egy párszor azért körbe mentem már én is ACC-ben. Én azt mondanám a pályáról stílusában egész kevés pályához hasonlít. Három olyan féktáv is van benne, igen komoly féktáv, ahol 80 km/h alá fognak lassítani a versenyzők, és hát 1-es, 2-es fokozatba fordulnak. Ugye a 4-es, 8-as, 10-es kanyar is egy-egy visszafordító, és a pálya vége fele is lesz majd egy visszafordító, itt várhatunk azért előzéseket. Illetve ezen kívül három hosszabb egyenes is van a pályán, úgyhogy a top speedje is sokat fog számítani mindenkinek. Kíváncsi leszek, hogy ki hogy állította be az autókat, illetve hogy melyik lesz itt ma esetleg egy kicsit dominánsabb konstrukció. Mi várható, mint konstrukció egyébként, közben láthatjuk a pályának magát a sematikus rajzát, lassan majd kirajzolódik szépen, és akkor megyünk egy ilyen virtuális kört. Így van, talán nézzük meg akkor a pályát, és akkor utána beszélhetünk az autókról. Ugye ez is egy klasszik jobbsodrású pálya lesz. Itt az első szektor egy picit eltér mondjuk egy klasszikus Tirke pályától. A célegyenes nem egy lassú visszafordítóba végződik, hanem egy jobbal jobb kombinációba, és utána jön az első lassabb kanyar a pályán, ez a Curva del Rio ott bal felül. És akkor a második szektorban már is indul az első hosszabb egyenes, ami, ahogy mondtam, egy visszafordítóban végződik, és ezt követi megint egy rövidebb és utána egy viszonylag hosszú egyenes. Itt a harmadik szektorra érve a leghosszabb egyenes végén három törés is van a pályán, három jobb törés. Ezt időmérőn biztos, hogy padlón fogjuk látni, legalábbis az élmenőktől, és egészen a legvégéig fognak várni a féktával. Teletankkal vagy kopott gumin a pálya, vagy a futam végén. Már nem biztos, hogy ez padlón el fog menni, úgyhogy esetleg hibákra számíthatunk, és jó előzési pont lehet, hogyha előtte hibázik valaki. Így van, hát mindenképpen versenyeztető pálya, mint némely másik Tilke pálya, amit ugye ismerünk a Forma 1-ből és egyéb helyekről. És akkor nézzük meg a tabellát, illetve a versenyzőinket. Elég sokan indulnak, 17 versenyző indul ebben a szezonban, és 22 versenyző fog indulni ebben a szezonban. A legtöbben a Ferrari 296 GT3-ast választották, Ámos László választotta a Lamborghini GT3-as 2023-ast, van 4 McLaren indulónk, illetve egy Porsche, 3 BMW és egy Aston Martin. Hát elég színes a felhozattal, sokan a Ferrari-t választották. Zoli, tudsz Így van. valamit, amit én nem? Hát tavaly is erős volt a Ferrari, valószínűleg idén is az lesz. Lehet, hogy úgy látták a versenyzők, hogy több pályán is működhet. Az annak mindenképp örülök, hogy lesz egy Mustangunk, lesz egy Astonunk, BMW is van pár, McLaren is van pár, úgyhogy azért színes mezőny lesz a GT3-as bajnokságok színkavalkádját nem veszítjük el, és vannak egyéni festések idén is. Erre szintén kíváncsi vagyok. Így van, és közben át is kapcsolunk a közvetítésre, hiszen elindult az időmérő, ami
15 perces lesz. És már elég sokan ki is mentek a pályára, tehát nem várnak a versenyzők sokat, és ha jól látom, akkor Provazni Gábor fogja megkezdeni majd a körözést, ő megy a legelső úgymond virtuális helyen, hiszen ugye itt még bőven a felvezető körökre megyünk, és itt fordul is rá majd a célegyenesre. Mikor várhatunk már úgymond érvényes köröket, Zoli? Mennyi itt az a kör, amit futni kell ahhoz, hogy versenysúly legyen az autónak, úgymond? Hát ez abszolút attól függ ki, mennyi benzintank volt, úgyhogy akár ki lehet lőni az első kvalikörödre is, csak egy körre összerakott üzemanyaggal. Mindenkinek az egyéni stratégiáján múlik, hogy ki mennyit tud, hány kört tud berakni a gumikba, hogy érzi, hogy a második, harmadik kör is lehet-e még olyan jó, mint az első. Közben azt már is láthattuk, hogy az első kanyarkombináció után, ahogy közeledik a versenyző visszafordítózott, elég jól lehet szélesíteni a pályát, ezt több helyen is látjuk majd. Itt is szépen akár a zöldre is el lehet fordulni ebben a visszafordítóban. Így mint a 8-as kanyarból visszafordítva menjünk a 9-10-eshez. Ez egy két csúcspontos jobbos kanyar. Nem egyszerű megcsinálni. De Gábor egészen jól neki is fut a dolognak. És akkor a hátsó nagyon hosszú egyenesenben van egy törés, a kurvonál a 11-es kanyar, itt ezt túl is lépte Gábor, megyünk a 12-esbe, ami szintén csak egy nyílgázas jobb törés igazából, és most van egy nagyobb féktáv a 13-asba, ahonnan viszont egy nagyon nagy féktáv a 14-es, ez egy visszafordító, ez egy kicsit a Hungaroringes 1-es kanyarhoz hasonlító visszafordító. Így mondod, a leglassabb pontja a pályának, ott olyan 70 km/h körül jönnek át a versenyzők, és onnan már csak két balkanyar, és véget ér a kör Misánóban. Így van. És egy 1.34-450-es körrel indít Gábor. Ez jó körnek számít itt? Nagyjából ezeket várhatjuk. Nem tudom, hogy milyen időjárás beállítások vannak a mai időmérőn. Ugye ez sokat számít azért az elérhető időnknél, hány fokos az aszfalt, de igen, ezt az 1.32, 1.33, 1.34 környékét fogják futni a versenyzők itt az időmérőn. Frecskó Dávid lesz az, aki megkezdi az újabb mérkőzést. Közben jönnek egyébként szépen sorba a körök, közben a Németh Balázs megelőzte 1.33-787-tel, és jönnek szépen a körök. Kovács Sihárd is megelőzte Gábort, utána Álmos László, Lónik Máté, Csorba Gábor és Sidrony Bence. Dávid itt elment egy kicsit fűre, úgy volt vele, egy kicsit kivonul a pályáról, sárga zászlóval, reméljük nincsen semmi problémája, vissza is ment a boxba. És közben nézzük Mócár Marcelt, aki be fogja fejezni a körét, előtte pedig Bencs Gábor lesz még, akik befejezik. Bizony, és szerintem, bár nem akarok hülyeséget mondani, de talán Dávid alatt álnéven Dére Ramon tisztelhetjük a talajbajnokságból. Hát igen, itt az álnevek azok fontos szerepet játszanak, lehet, hogy itt Dávid csak megmutatta neki, hogy kéne menni. Aztán már most Ramonnak főhet a feje. No, de közben Németh Balázs továbbra is 1.33-787-tel. Azt hiszem, hogy ki az, aki még lassan befejezi a körét, az 5-ös rajtszámmal. Lesz Provazni Gábor, de nem úgy tűnik, mint aki javít. 1.34-450. Nem javított, ez valószínűleg egy ilyen töltőkör volt, ott el is hagyta, egy kicsit szélesre vette a pályát. Ugye itt nem a rázókő, sok helyen a pályahatár, hiszen a rázókövön belül is vannak fehér vonalak, főleg ott az egyes kanyar környékén. Pusztai Bence közben felugrik az 5. helyre, egy 35-047-tel. Igen, és az is sokat számít, hogy ki hány kört tudod berakni a gyakorlásba, ott elég jól rá lehet érezni, hogy a játék hol mennyit enged. Most pont láthattuk is, hogy Gabi átment ezen a bal-jobb kombináción, elég sokat tudott vágni a pályából, és bizony időmérjön, hogyha ezeket nem tudod kihasználni, akkor súlyos tizedek maradnak minden kanyarba, amit aztán viszel magaddal ugye az egyenesbe hurcolod, úgyhogy ezekkel jó tisztában lenni. Így van, közben Németi Bence ugrik föl az első 1.33-572-vel, Németh Balázs, Németi Bence, ez egy ismerős párharc lesz az előző szezon végéről. Ott folytatják, ahol abba hagyták. Igen, a sportbírótársak is számára is ismerős nevek. Reméljük a futamon nem akadnak össze. Így van, reméljük azóta lásták a csatabárdot, szépen neki tudnak úgy futni ennek a szezonnak, hogy friss lapokkal. Álmos László itt a pályán, ahogy elnézem, megforgott egy kicsit.
Igen, ez a hátsó egyenes talán. Így van, de meg is tudjuk nézni egy visszajátszás keretében, hogy mi történt vele. Jött ki szépen a kanyarból, vette a jobbost, és itt a második jobbosba úszott meg alatt az autó. Ott volt egy pályalevágás, balos, és ott meg is csúszik alatt A az autó. csukódás. Hát az ott igen, ott el is ment, és az ott fal. Kérdés, hogy mennyire sérülhetett az autó. Hát talán van ideje még visszamenni a boxba. 8 perc van még az időmérőből, lesz még ideje kört menni így is. Kovácsi át fogja befejezni a körét, de nincs jó körön, egy 37, egy 37-es kört ment, így ment 37-65-tel. Viszont német Balázs ismét megindított egy kört, annyira, hogy át is vette a vezetést 1.33 2.72-vel közbe, még elnézést kérünk a közvetítő rendszer még egy kicsit fejlesztés alatt áll, de igyekszünk tartani vele a lépést. Szóval német Balázs átvette a vezetést, német és németi, Uh-huh. úgyhogy két tizedet adnak mögöttük a mezőnynek, utána jön Provazni Gábor, Ámos László, Pályi Attila, Pusztai Bence. Pusztai Bence a hetedik, ő ugye tavaly az előző szezonban nem indult el, idén viszont már ott láthatjuk a rajtrácson, a BMW-vel indul, hát mi mással. BMW-vel, igen. A kollega, Bence stílusáról lehet tudni, hogy csak keresztbe szeret menni, úgyhogy számára a BMW ideális választás. így van, Márka hülyen vezeti. így van, ő az a versenyző, aki a formautóval is kilincsel előre közlekedik. De azzal is mindenkire ráveri a köridőt, nem tudni, hogy csinálja, ez egy elég nagy Black Magic. Közben Hújder János, aki sárga zászlóba keveredett, de tovább is tudott menni. Németi Bence is sárga zászló, megállt az autó. Visszament a boxba. Uh-huh. Német Balázs pályaszélén szintén boxba, ott megint egy befejezett kör, 1.33 122-vel Német Balázs az élen, illetve Németi Bence a második helyen 1.33 3.40-nel. Itt pattogtatják egymás között a tizedeket szépen az élmenő németek. Úgy látom, ahogy azt mondtuk itt az elején, az 1.32-es kör az poltérhet. Hát Balázs már nagyon közel kerül. így van, kérdés az, hogy hátralévő 6 percben meg fogják-e tudni ezt futni. És Pusztai Bence 6 tizedet javít éppen a korábbi kör idejéhez képest. Kopányi Zsolt, aki 1,5 másodperces javításban 1,3, egy 43-8-as idővel jelenleg a 16. helyen áll. 18-an vannak jelen a 22 fős mezőnyből, van néhány hiányzónk. Remélhetőleg a jövőben részt fognak tudni majd venni a további futamokon. Bence most kezd meg egy kört, esetleg egy onboardra egy körre beülhetünk így az időmérő vége előtt, hogyha valaki kezd egy kört. Talán a nézők között sem mindenki ment még végig ezen a pályán. Így van, mindjárt nézem, ki az, aki most kezdenek egy kört. Rick Péter, aki megkezdett egy kört. Be is tudunk ülni hozzá. Így van, lesz itt egy utolérés, de a versenyzők ezt meg fogják tudni egymás között oldani. Mennyire zavaró itt a szélárnyék? Nekem inkább formulaautós tapasztalatom van. Itt egy időmérő mennyire tud bezavarni, hogyha előtted mennek? Nem annyira érzékenyek ugye a GT3-as autók, mint a Formula autók szerencsére. Inkább az a tapasztalat, hogy sokkal többet számít a szélárnyék, amit egyenesbe kitakar neked. Ugye elég széles body van ezeknek az autóknak is. Bármennyire utcai autókon alapulnak, sokkal szélesebbek. Úgyhogy egy jó nagy mennyiségű levegőt takarnak ki előled. Így van, közben Rick Péter a hátsó, nagyon hosszú egyenesre fordult rá. Hallgassuk csak, hogy padlón megy a három törésbe. Igen, ez padló volt. Hát igen, itt a harmadik, ez volt az utolsó törés, ő már előtte befékezett. Le is csúszott egy kicsit. Kíváncsi lennék Balázs vagy Bence itt még ezt a legutolsó törést is kalibráltásokkal padlónyomjait, meg kicsit sok is volt már, megcsípte a salakot. Így van, és be is fejezi a körét, ami egy 1.35, egy 36-145-ös, viszont Német Balázs most kezdett meg egy kört. Hogy akkor vele tudunk egyet menni belső kamerából, most van a balos visszafordulóba, és jön a jobbosba, amit ugye beszéltünk, ami után következik a 3 jobb töréses hosszú egyenes. Szélesen indítja meg,
Itt a kigyorsítás a lényeg egyértelműen. Nagyon, a pálya leghosszabb padlógázos szakaszára gyorsít rá. Így van, 250 km per óra, 250 km per óránál fékezett bele, és most jön az a nagyon nagy féktáv, a jobb törés, a csúcspontot meg is fogja szépen. Az első szektor a lila volt, a második zöld a legutolsó leggyorsabb körében, a harmadik szektor a szintén lila, és nézzük most, hogy hogy fejezi be a körét. Ráfordul a célegyenesre. Egy 35-910, ez nem jó kör. Azonban Németh Balázs, nem, bocsánat, ő volt a Németh Balázs, akkor viszont javított egy 33-122-re, és most egy újabb kört megkezdett. Szerintem az előző az egy ilyen merítőkör volt, merítőkör lehetett. Nézzük meg, hiszen mind a két élmenő megindított meg, most nagyjából mindenki megindítja a gyors körét. Kovács Sert, Pusztai Bence, Pári Attila, Ramón, Csorba Gábor és Hujder János, akik már boxba vannak, ők már nem valószínűleg ki fognak jönni körre. Viszont az élmenők mennek, a Németh Balázs egyelőre a saját szektorának a legjobb idejét futja, mögötte pedig Németi Bence, aki a szektormérő ponton egyenlőre lilába van. Viszont az, hogy mennyivel lilába, azt sajnos nem látom. Nagyon egyforma kört mennek mind a ketten egyébként. Kíváncsi leszek, mi Ez lesz. tavaly is látszott, nagyon közel vannak egymáshoz tempóban. Így van, Németi Bence most fogja befejezni a körét, ő még el fog tudni menni egy mért körre. El is megy egy 33-3-15. Az utolsó kör viszont érvénytelen kör volt. Úgyhogy neki mennie kell még egyet. Németh Balázs jelenleg körön van, viszont hibázhatott, hiszen már át el is engedte, 2 másodperces diffivel félre is húzódik. Neki. Hát, ha még föl szeretne menni, akkor még föl tud menni, de szerintem ő már nem fog innen fölmenni, hiszen áll a pályán. Azonban Németi Bence. Csak indult. Németi Bence, aki egy tizedes javításban volt a szektormérőpont környékén, most megy a balos nyújtott kanyarba, mielőtt ráfordul a hátsó hosszú részre. Az ott még lesz majd ugye a jobb kanyar. Kezdjük szokni közben a színeket, akkor Bence megy a fehér Ferrari-val, Balázs Így a van. pirossal. Pusztai Bence a BMW, és nem láttunk még a Mustangot és az Ostont ezen az időmérőn, majd a futamon biztos látjuk. Mivel a Mustanggal ugye Rick Péter megy, láttuk, hiszen vele töltöttünk egy belső kamerás felvételt, illetve Kovács Rihárd, aki az Aston Martinnal megy, Kovács Rihárd pedig jelen pillanatban nincs itt, ha jól látom. Így van, ő már nem tudott elindulni, és az Aston Martin ma nem fog elindulni. Németi Bence az, aki befejezi a körét. Jelenleg az időmérős szoftver nem mutatja a diffit, de ez egy jó kör lehet, de nem elég jó, 1.33.442. És ezzel le is zárult az időmérő, úgyhogy Németi Bence... Bence még pont átjött, így van. hogyha akar menni egy kört, de aki most fejezi be a körét, őt már leinti a kockás zászló. Így van. Sompalvai Valentin, aki egyébként följött közben az 5. helyre, kipöckölte Pusztai Bencét a 6. helyre. Aki még javításban van, Németi Bence, 1 javít jelenleg. Le is húzódtak előle. Továbbra is 1 javításban van. Németh Balázs beért, ő neki már nem lesz javítása. Nézzük, hogy Németi Bence el tudja elvenni tőle az első pole-pozíciót a második szezon első versenyén. Jelenleg nem javít, most 1 javításban van. Szépen megcsinálja a hosszú jobbost, és akkor most jön a nyílgázas szakasz végig a hátsó részen. Elnézést, rossz kamerára kapcsolata rá, viszont innen belül tudunk vele menni szépen. Itt ez fontos lesz eltalálni jól ezt a csúcspontot, ahhoz, hogyha meg akarja ezt egy kicsit talán nem használta ki megfelelően ezt a csúcspontot. Nézzük a balkanyart, és ott az viszont egy kör elvétel úgy.
És mindenkit leintett. Nagyon megdobta a hurka. Igen. Így van, mindenkit leintett. Úgyhogy... Tehát a sorrend akkor Németh Balázs végzett az első helyen, utána Németi Bence, aztán Kovács Réal, Provaznik Gábor, Sonfalvé Valentin, Pusztai Bence, Ámos László, Peri Attila, Vérer Ramón, Csorba Gábor, Lónik Máté, illetve most 3 perc múlva fogunk indulni, úgyhogy addig végig tudjuk mondani. Tehát Csorba Gábor a 10. helyen, aztán Lónik Máté 11, Rik Péter, Mócár Marcell, Hujder János, Svidrony Bence, Bencs Gábor és Koppányi Zsolt, aki zárja a 17. helyen. Igen, de az Aston, ha jól látom, a harmadik Kovács Réal. És valóban igazad van, akkor elnézést, ez az én... Nem láttuk az előbb, mégis csak itt van, nagyon jó. Akkor ott egy Aston a harmadik, egy Lambo a hetedik az élmezőnyben, egy BMW a hatodik, úgyhogy ezért a Ferrari-knak lesz kihívás. Éven most úgy néz ki, hogy Ferrari, Aston, McLaren... Nem, ott Ferrari van az elejében, Ferrari van végig. Egy darab Astonunkon kell az első 5-ből Ferrari fognak indulni. Hát nem, mert a Kovács Járd a harmadik helyen az Aston Martinnal indul. Tehát Ferrari, Aston, Ferrari, BMW, Lambo, Ferrari, BMW, Ferrari, Ford, Ferrari. Hát, na, Ford, Ferrari, ők elbeszélgethetnek egymással a múltról. És még 1 percünk van hátra, 1 perc 37 másodpercünk van hátra. Kíváncsi ezek, hogy fogják megoldani az egyes kanyart, egy kicsit hasonlít Barcelonára. Azt mondják, közben nincs játékhang a streambe. Nincs játékhang a streambe. Így van, hiszen most a speaking, de akkor a broadcaston se volt rendben, elnézést, akkor azt pótoljuk. Köszönöm szépen az infót, még elnézést kérünk a technikai bakikért. Hát a szezon első futamán még a Forma 1-ben is így van, úgyhogy... Ott sincs játékhang. Viszont ha már Forma 1, Adrian Newey, Aston Martin. Bizony. Pletykáljon kicsit, van még 1 perc a futamig. Hát érdekes lesz ez a 2026, ugye a kék sarokba jönni fog majd az Audi. Hát jönni fog a sarokba valamelyikben? Hát valahol jönni fog majd az Audi. Valahol jönni fog Hülkenberggel, meg... Ki tudja kivel. Valakivel. A másik sarokban pedig ugye az Aston Martin Newey-val. És Newey-nak egyébként részesedése is van a csapatból. Igen, hát valószínűleg ezért is vitték el. Meg ugye mémeltek is róla, hogy a Williamsnél azért nem hosszabbították meg a szerződését, meg a 90-es években, mert részesedést akart a csapatból, és nem adták meg. És akkor most direkt azzal kezdték, hogy adtak neki sert is az Aston Martinból. De jól tudom, a Forma 1-es csapatból, nem a márkából, a gyárból, vagy hát magából a főmárkából, hanem az F1 teamből. Így van. És akkor el is fognak indulni a felvezető körre. Kicsit szokjunk még a liveryket itt a felvezetőkről. Balázson a piros Ferrariban, Bence a fehérben. Az egy darab Aston Martinunk szintén fehér festéssel érkezik. Utána megint 2 Ferrari. Ott van egy pluszpont Gabinak, egy egyedi Police feliratú, illetve festésű Ferrarival jön. Jó, azért többieknek handicap lesz, ha levillogja őket. Igen, Valentini a szürke Ferrari, piros felnékkel, Bence a BMW-ben. Laci, ő is piros Ferrari? Talán, nem látom innen. Így van, most Pusztai Bence kicsit ilyen Räikkönen-esre vette a figurát, ő nem melegít gumit. Ez nem, igen. Jó, mondjuk keresztbe megy, úgyhogy igazából neki hót mindegy, hogy milyen a gumihőmérséklet. Igen, hát a játéknak a határai azok láthatóak a képen, hogy itt felvezető körön egymásba mennek az autók, és nem történik semmi. Ez egy pillanatra bekúszott a kép alján, zöld színű festéssel jön, egy zöld színű Ferrari-val, David Precco néven Ramon, tavalyi talán 4. helyezett a bajnokságban, jól emlékszem. Így van. Azt mondjuk egészen egyedi 7-Up stílusú zöld Ferrari, kicsit idézi
Schumacher bemutatkozó 7-Up-os Jordanjét. Benetton. Az Jordan volt, a 7-Up-os Jordan, amivel bemutatkozott. Valóban, igazad van. Illetve kettővel, hát én Ónik Máténak is egyébként egy igazán jól sikerült liveryje van, ez a mélysejtes festés. Mögötte a Mustang. Azt megismerjük, szerencsére nem kell sokat gondolkozni az egy darab Mustangnál. De igen. Na a Pusztai Bence is rájött arra, hogy melegíteni kell. Volt egy kormánymozdulat, de lehet, hogy csak nem tudom, lecsúszott a keze. Igen, legyezett egyet magán. Közben nézem, hogy a Mustangnak eszméletlen jó festése van, egy ilyen, hát nem is tudom mi ez, Joker száj, cápa fog, majd megkérdezzük a futam után. Én kicsit azokkal a szemekkel. Nem, kérlek szépen, ez egy amerikai második világháborús repülőgépnek. Bizony, most látom az oldalát. Igen. DC-3-as, ez egy csapatszállító repülőgép volt. Helytőernyős szállító. No de, lassan megérkezünk a célvonalhoz, és a versenyzők szépen lassan el is foglalják a helyüket. És akkor egy helikopterképből követjük majd a rajtot, amit Németh Balázs fog megindítani, mellette Németi Bence, aztán Kovácsi Ár, Provaznik Gábor, Somfalvai Valentin, Pusztai Bence, Álmos Laci, Pári Attila, Ramón és Csorba Gábor az első 10-ben. És ahogy megkapják a zöld lámpát, el is fognak tudni indulni. Mindenki elfoglalta a pozícióját. És meg is kapták ebben a pillanatban a zöld zászlót. Németh Balázs jól kapta a rajtot. Németi Bence meg tudta tartani a pozíciót, közben hátul Bence előrébb tudott jönni az 5. helyre. Ez a Somfalvait, miközben Provaznik Gábor szépen egerészi előre magát, annyira, hogy Pusztai Bence le is csúszik az 1-es kanyarba. Illetve ott mögötte Somfalvai Valentinnel küzdöttek kicsit, de meg tudták oldani, még mindig küzdenek. Annyira küzdenek, hogy Bence le is sodródik egy kicsit szélére, és Somfalvai meg tudja előzni, illetve Álmos Laci az, aki még néződik, közben hátul Csorba Gábor és Ramón az, akik még küzdöttek. Eljöttünk baleset nélkül, ez mindenképpen pozitív. Nagyon tiszta rajt volt. A BMW-nek talán hidegebb volt a gumi, egy kicsit azt látszott, hogy ő szenved a legjobban az első kanyar kombinációban. Az elején nagyon szépen tisztán jött el. A Balázs egy autóhossznyival vezet Bence előtt. Annyira, hogy először a hosszú egyenes. Így van, most jönünk hátsó hosszú egyenesre. Németh Balázsnak jól sikerül a kigyorsítása, viszont Kovács Jár az, aki hátulról nézegeti Németi Bencét. Még hárman itt eléggé eljöttek, lerázták maguknak Provaznik Gábort. Az Aston kicsit sötétló lehet, ugye a két Ferrari, ha hasonló setup-pal megy, top speedben nagyjából ugyanott lesz, handlingben is talán ugyanott lesz, az Astonnak lehet más karakterisztikája, kicsit kíváncsi vagyok, hogy fog viselkedni itt majd a 35 perc alatt. Ó, ott közben hátul volt egy pályaelhagyás, eltanulmányos, hogy Bence volt az, aki kicsit lesodródott. Itt egymás mellett voltak. Szépen eljött az élmező, nem volt semmi probléma az első körben, ott páran kicsit szűkre tudták venni. Itt eléggé szélesen indítja meg mindenki ezt a kört, az élen nem nagyon van változás, szépen nagyjából felvették ezt az egyenlő távolságot egymás között, nyilván nem az első 1-2 körbe kell megnyerni a futamot. Közben hátul a 17-18. helyen sárga zászló. Volt egy pillanat, a Kopányinak volt egy sárga zászlója, így van, a Porsche. Így van, igen. Lesodródhatott a végén. Most jelenleg nem zajlik semmi a pályán, úgyhogy le is teszteljük az egyik új eszközünket, és megnézzük, hogy mi történt itt hátul velük. Szóval fordultak le a célegyenesre. Itt a balosban. Ó, és elrontotta, megcsúszott alatt az autó, és közben, és ott, az ott kapta. Hát ebből lesznek beszélgetések. De ez igazából saját hiba volt, úgyhogy igazából itt nem hiszem, hogy a szabálytalanság történt volna. Miközben az élen változatlan a helyzet. Igen, visszatérve itt az év elején első futamon, főleg a mezőny végén számíthatunk azért néha ilyenekre. Az élen változatlan a helyzet, de az első körben még az Aston volt közelebb Bencéhez, most egyértelműen már Németi Bence támadja Balást. Van egy kis lélegzetvételnyi szünet utána, és csak utána követi őket Ricci. Így van, és most egész közel lesz hozzá, mégpedig annyira, hogy még szélárnyékot is fog tudni róla venni, de ez még nem támadási távolság, tehát onnan még nem igazán lehet bedobni az autót. Igen, és ahogy beszéltük az időmérő előtti felvezetőben, nagyon érdekes itt a célegyenesebben a jobbal jobban
folytatódik, nem igazán előzési pozíció, sokkal inkább itt a visszafordító. Balázs védi az évet, de Bence beengedi a belső évre így is. Elfordulnak egymás mellett? És Németi Bence milyen szépen megcsinálta. Nagyon agresszív volt, de szabályos. Nagyon szépen elment Németh Balázs mellett, akinek most már majd hátra is néznek, hiszen Kovács Richárd az, hogy ott egymást elkezdik gyepálni. Ezáltal, és már meg is érkezett rájuk. Ezek itt hárman szépek lesznek. Ők itt eljátszanak, ebből profitálhat majd Gabi 4. helyen, esetleg ő is fel tud zárkózni rájuk. Van, és most fordulnak rá a hátsó egyenesre, és Németh Balázs megpróbálja visszaszerezni a pozícióját, miközben Pusztai Bencének kell Álmos Lászlóval szemben védekeznie majd. Nézzük, Balázs esetleg nem tudja csinálni ugyanazt, lassan érkeznek a harmadik szektor végéhez. Itt nagyon bátornak kell lenni, ha be akarod engedni, ez nem, főleg itt a mezőny elejében ez nem előzési pont. Innen a két szűk balos jön, majd itt szintén nem nagyon lehet beférni. Itt egy dologra kell összpontosítani, a kigyorsításra, majd a célegyenesre. Így van, egyébként az előző körnek az elején, ugye ott Németh Balázs egy picit lecsúszott az ívről, azért tudott Németi Bence rá olyan gyorsan megjönni. Ott talán a 3-as jobbos kanyarba, ott volt egy kis hiba tőle, és ez sajnos a pozíciójába került, viszont így ott mind a ketten ráugrottak a hurkára. Nagyon, igen. Oda is ért az Aston. Oda is ért az Aston, és most Richárd nézelődhet, hogy most hova tegye be az Aston Martint, ha beteszi, de azért ésszel. Vigyázzanak. Hopp, le is csúszott Németh Balázs ismét. De megtartotta a pozíciót, nem veszítette annyit, hogy Richárd tudjon rá úgy közeledni. Jó, ők hárman ezt itt megcsinálják elől. Mögöttük van egy kis szünet, utána jönnek Provaznik Gábor és Somfalvai, Valentin, Pusztai Bence, Álmos Laci, Pari Attila és vagyis Dére Ramon, bocsánat, csak a neve az Frecskó Dávid, pedig ő egyébként Dére Ramon, ez egy Csorba Gábor. Ott az 5. helytől lefele egyébként, és a 3. helytől lefele, ott nagyon egybe van a mezőny. Rájuk is nézzünk egy kicsit, hogy mi történik. Pusztai Bencék, hát itt vonatoznak igazából. Senki nincsen támadási távolságban, miközben ott hátul, ha jól látom, akkor Ramon mögött Csorba Gábor ezek egy picit lecsúszott. Igen, ott is nagyobb szünet van. Talán a 4-esben Ramon volt a legközelebb a sor legvégén. És Richárd nézelődik nagyon. És hogyha sokáig nézelődik, és egy védekezésre kényszeríti Németh Balást, akkor abból az fog kisülni, hogy meg fog rájuk érkezni Provaznik Gábor. Egyrészt igen, másrészt Bence el tud lépni ez alatt a kis idő alatt. Neki most nem kell annyira a tükröt figyelni minden féktávon, meg tudja próbálni autózni a saját tempóját. Így van. Balázs itt hibázott az előző körében, most szépen átküzdte a Ferrarit. Így van, közben próbálok beállítani egy egymás közti különbséget. A közvetítésben azt tudjuk nézni, hogy milyen differenciával mennek a versenyzők egymáshoz képest, de... És Balázs közben külső ívről elment Bence mellett. Ez nagyon érdekes volt, mintha Bence visszaadta volna talán a pozíciót Balázsnak. Nem tudom, hogy ez történt-e, nagyon érdekes előzés volt. Vagy lehet, hogy valami technikai hiba lehetett, mert ez konkrétan egy elengedés volt, nem is előzés. Nem tudom, hogy úgy érezte Bence, hogy valahol levágta a pályát az előzés közben 4 kerékkel. A futam után megkérdezzük majd a versenyzőket, de visszaállt a sorrend Balázs, Bence és Ricsi sorrendben, és talán minden eddiginél közelebb fordulnak egymáshoz, képest a célegyenesre. Ja, egyenesben egyébként a Ferrari-nak vagy az Astonnak van a nagyobb végcsöpessége? Hát ez jó kérdés, ez beállítás függő azért nagyon. Ugye a GT3 egy bokolt kategória, úgyhogy nagyságrendileg mindenki ugyanott van. A beállítások egyes autókra más és más hátul, bocsánat, csak közben Attila erőzte meg Ramont. Ramon zárta ezt a sort eddig is.
Akkor visszaelőzte. Ja, akkor visszaelőzte, igen. Akkor ez egy visszaelőzés volt, így van. Hát akkor Ramon kezdheti előről. Az előző szezon végén egyébként ott volt Ramonnak egy kellemetlen versenye, ahol többször is kapta az ívet, és utána föl kellett zárkóznia, nem is nagyon sikerült úgy neki sajnos. De hát ebben a szezonban itt a lehetőség javítani ezen. És egyébként hátul itt a Marcell János, illetve Svidrony Bence trió, akik még közel vannak egymáshoz. Mögöttük egy nagyon nagy lemaradással jönnek Zsomborék. Hát ők ugye voltak, akik összeakadtak, úgyhogy ők sajnos kiszálltak itt az érdemi versenyzésből, úgymond. Annyira, hogy Kopányi Zsolt lassan kört is fog kapni, hiszen Balázsék lassan utolérik. Na, az még érdekes lesz, hogyha megindulnak a lekörözések, az is adhat egy esélyt az előzésre. Nagyon sok fog múlni, kinek hol jön ki az előzés. Pont egy lassú részen, vagy egy könnyen, egy egyenesben. Így van, 10 perc eltel a versenyből, 25 percük van a versenyzőknek, miközben a harmadik, negyedik helyen egyébként Gábor és Valentin. Valentin megérkezett Gáborra, és hogy ezt ki is mondtam, hát ott a hurka egy kicsit megdobta azt a Ferrarit. De ez még nagyon messze van az, hogy támadjon, de azért megpróbál mélyeket fékezni, megpróbáljon közeledni a rendőrautó McLarenre, nem tudom azt, hogy mondjam. A Ferrari az a polisz festés, nem? Ez szerintem az McLaren, de mindjárt megmondom. Neked egy pillanat türelmet kérek, csak a spotter guide-omat meg kell, hogy nyissam. Így van, az egy Ferrari, bocsánat. Ez lehet, hogy nálam még probléma ezt a szezonban, de majd igyekszem ezen javítani. Nézzünk rá az élre, ahol közben Bence próbál Balázsra ismét nyomást helyezni, és hibába kényszeríteni. Kicsit most Járde szakadt róluk. Igen, lehet, hogy többet kivett a gumikból, esetleg lehet is spórolni próbál a futam végére. Itt ezen a szetten fognak végigmenni a pilóták, ha jól gondolom. Hagyjuk el életet az utolsó körökre is. És Bence sokkal szűkebben, tehát teljesen más íveket autóznak egyébként. Bence sokkal inkább a kigyorsításokra, és a féktávokra próbál elmenni, Balázs pedig inkább a kigyorsításokra. Most viszont egy kicsit lecsúszott Bence. Ebből nem biztos, hogy fog tudni egy jó előzést csinálni. Azért közeledik, az előzésnél hasonló távolságba fordultak itt át. És most nagyon megérkezett rá, viszont egy kicsit talán veszített a tapadásból Bence. Szépen le fogják nyírni a gumikat egyébként, hogyha Richardnak az a taktikája, hogy kivárja, még ők ketten szépen legyalulják a gumit, akkor jól csinálja. Ott nagyon szűken fordul Bence, sokkal szűkebb íveket tud autózni. És mind a ketten ez szűkebben fordul. Szinte a füvön fordulnak el mind a ketten. De jó, hogy nem két piros Ferrarit kell nézni, tudjuk ki kicsoda. Közben jól látom a 47-es rajtszámmal. Nem, bocsánat, rosszat néztem, elnézést. Egyelőre stagnál a különbség kettejük között, Bence folyamatosan nyomás alatt tartja Balást, viszont mintha Gábor és Valentin szép lassan jönnének föl Richardhoz, vagy inkább Richard esik ennyire vissza. Nem tudom, mi történhetett az Astonnal, eddig szépen tartotta a tempót itt az elejével. Lehet, hogy szándékos. És most érik utol, a Porsét. Szépen le is húzódik, nagyon sportszerű volt Zsolttól, úgyhogy megyünk tovább. Hát nem indult. Nem szólt bele, ezen döntötte el szerencsére. Így van, így van, így van. Hát nem indult jól neki a szezonja a rajt utáni első kör végén a balesettel, de még van idő bőven javítani, miközben nem pusztán szerintem Gáborék, akik egymással vívni fognak. Valentin nagyon megérkezett Gáborra. És ott is az a Porsche, az viszont ott nem jól éri utol. Valentin próbálja kihasználni a helyzetet, ez Gábort egy kicsit megzavarta. Bence belőle. Nem lehet. Hiába vagy nagyon közel, itt ebbe a nagyon szűk két jobbosba nem lehet beférni. Igen, csak közben Valentinéket néztük. Mert nem csak az élen, hanem máshol is mennek a csaták kőkeményen. A srácok nem kímérik egymást.
Annyira, hogy Valentin próbálkozik, benéz, nem dobja be, csak ijesztget. Próbálja nyomás alatt Jó tartani. előzési pont. Gábor kicsit kiszélesítette a pályát, ez egy párszor belefér. Ezt a játék automatikusan... De megérkezett Valentin, mennyivel megismerted. mélyebb féktávot tudott venni, és próbál rájátszani a kigyorsítás, és szűkebben tudja tartani az autót. Nagyon közel van hozzá, szinte ráült a hátsó hárítójára, de nem, egyszerűen nem elég ez a távolság még arra, hogy előzési pont legyen belőle. Viszont itt meg is fognak érkezni. Megfordul az utolsó törésben. Valentin próbált meg átvenni Valentin. Ahogy beszéltük, hogy nagyon bevállalósnak lehet lenni abban a legutolsó törésben a hosszú egyenes végén. Ó, és itt hátul közben a Porsche-t kerülgetik a többiek, Pusztai Bence majdnem föl is sökleli, miközben László próbálja kihasználni ezt a helyzetet, és nagyon megérkezik a BMW-re. Itt a 20. perc körül beindult nagyon a futam. Így van, Bence kicsit szélesebben is tudott kigyorsítani, nem is sikerült annyira jól neki a kigyorsítás. László közeledik rá, de nem eléggé, az még nem előzési pont. Viszont próbálja sokkal szűkebben tartani. Bence kicsit rá is tette a hurkára, most Laci is rátette a hurkára. Előkészíti. Első sávot, első ívet. Tehát a benézésnek nem hiszem, hogy túl sok relevanciája volt. Talán egy kis ijesztésnek felért. Ramón közben ott egyébként Attila mögött settenkedik. Igen, ebből Attila és Ramon kijöhet győztesen még, hogyha Bencék itt véletlen egymást lökik ki. Így van. Bence nagyon elrontja ezt a kanyart, sokkal szűkében fordult a Ferrari. És László ott tartja mellett, ott kívülről azt nagyon nehéz lesz megcsinálni, és kívülről megcsinálja! Gyönyörű. És most meg is érkeztek rájuk Attilák, Bencének meg is csúszik a BMW a hátsó tengelyénél. Négyen most nagyon összejöttek, ez itt érdekes lesz, jönnek végig a hosszú hátsó egyenesben, nyilgázon van mindenki. Könnyen megcsúszik az autó, láttuk Valentinnél, nagyon könnyen ki tud csúszni az autófara. Szépen meg Ramón még, aki nézelődik ott mögöttük. És Bence nagyon szűken tartja, mindenki szűken tartja, nagyon együtt van ez a négyes. De Laci mintha el tudna... Attila rontja le egy gyorsítást, Ramon nagyon odér, de itt ez nagyon rövid rész, ez itt nagyon rövid rész. Szűk is, nem is nagyon fér neked itt ketteni normálisan egymás mellett. De egy klasszikust idézünk, na akkor most Sisak le hadd szóljon. Közben sárga zászlón a pályán. Páncsis Zsombor. Páncsis Zsombor a pálya szélén. Ott kielronthatta az egyest, miközben ott jönnek is mögötte. Ott két Mustang üti egymást? Nem, az egyik Mustang. Egy Mustang van, ha jól emlékszem a rajtlistára. Közben az élen, bocsánat, közben Attila megelőzte Bencét, erről kicsit lemaradtunk, mert történik az erről. Bence alatt megint megcsúszik a BMW. Egy kicsit azt gondolom, Bence gumijai elmelegedhettek. Körök óta minden kigyorsításon meginog a BMW-je. Sokkal tempót visz be a kanyarokba, az látszik, mint a többiek, de nem kifizetődő, Ramon is ráesik. Nem tudjuk hiszen, kívülről ránézett Ramon egy pillanatra, most belülről próbálkozik, megint megcsúszik a BMW. És ha lávág, ugye jobbos törések jönnek, Ramoné lesz a belső ív, de nem ér be mellé, elől a BMW. Jobb volt a végsebesség. Próbálkozik mindenhol, ezzel a többiekkel kicsit meg is... Oj, Ramon! Itt nem lehet, a második hiba. Átcsúszik a pályán, majdnem neki megy Bencének. Nagyon veszélyes az utolsó törés, hogyha így utoléred a másikat. Ugye, ahogy beszéltük az elején, kérdezted, hogy mennyire zavar, ha előtted van valaki, azért annál a tempónál ott van egy kis esés is a pálya belső ívébe, pont ahol át kell vinni az autót, ott meg tud inogni azért alattad az autó. Így van, az élen közben pattanásig feszülnek az idegek, folyamatosan nyomás alatt tartja Bence Balázs, de egyelőre nincs hiba. Ricsi már lemaradt nagyon, ugye? Ricsi nagyon lemaradt, Ricsi az szállt egy olyan 2-3 másodperccel legalább le van tőlük maradva, úgyhogy mondhatni kiszállt ebből a meccsből, ha csak nem a gumival spórol. Hát, talán ez már nem gumibeosztás. Azt gondolom, itt már a nyers tempó az asztalomba hiányzik a Ferrarihoz képest. Gábor teljesen légüres térbe tud autózni, mögötte Valentin, aztán László, Attila,
Pusztai Bence, illetve Ramón, aki kezdheti ismét a fel... Ramón szereti ezeket a nagy kihívásokat. Talán jól fog jönni itt ennek a 4-es fogatnak, hogy van egy pár tiszta körük, a gumihőmérsékletek, a fékhőmérsékletek visszamennek normál állapotba. Mindenki kicsit fejben újra össze tudja szedni magát, és az utolsó 10 percre úgy ráfordulni, hogy már van egy kis tapasztalat, hogy hol lehet beférni, hol kell jobban vigyázni esetleg. Így van, közben itt hátul egyébként itt a rendszer azt mutatja, hogy sokan együtt vannak, de mégse. Itt is további vonatozás zajlik a mezőny hátsó részébe, az élen pedig továbbra is változatlan. Igazából lehet, hogy megbeszélték, hogy bekocognak egymás mögött. Várjuk meg, hogy mi volt ez a visszaengedés, ez engem nagyon érdekel. A helikopterből néztük az előzést, talán 4 kerekes elhagyással előzött Bence. Nem tudtam abból megmondani hirtelen, vissza kell majd nézni. Így van, közben 27-es rajtszám, Bence. Ramó megérkezett ismét Bencére. Bencének nagyon elfogyott az a gumi. Csúszkál össze-vissza, nem tud jól kigyorsítani ez a BMW-vel, lehet, hogy ezt a beállítást egy kicsit elnézte. Erre igen, a pályára. Fontos ugye, hogy a... Majdnem föl is jökleli Ramón. Ramón alatt is csúszkál. Igen. Nagyon odaért már a Bence, tényleg csúszik minden kigyorsításon, picit keresztbe áll az autó. És ugye ez ilyen rókafogta csúka, hogy kopik a gumit, egyre jobban csúszkálsz, akkor egyre jobban kopik. Igen, de nem csak Bence, Ramón is csúszkált. Megnézted ott a kigyorsításnál, ott a 6-os kanyarból Ramón alatt is megcsúszott, megint megcsúszott a... Megint, a ketten csúsztak, igen, kigyorsításon. Keresztbe pakolják a srácok itt a versenyautókat, versenyszemélyigépjárműveket, hogyha már klasszikus idézésnél járunk. No, Ramón ismét megpróbálkozik. A két... Talán nem fog annyira ráesni a törésben az előző megpörgés után. Hopp, megint megcsúszott a BMW, Ramón alatt is megcsúszott az autó. Azért ez izzadós lehet. Igen. Letolni a maradék időt. Egyébként 1 másodpercre van Bence Balástól, és 5,1 másodpercre van Richard Bencétől. Úgyhogy ez ott az ott már nem gumiból. Megint megcsúszott a BMW, megint nagyon megcsúszott, Ramón odaér. Ott a belső az merész, és beteszi Ramón, beteszi, egymás mellett fognak elfordulni rá, és megy a hurkára, és megcsinálja. Nagyon elfogyott a BMW alatt a gumi. Itt át kell gondolni majd a beállításokat Bencének a következő futamokra. Ramón se az igazi egyébként. Őnála, ott megint megcsúszott, de hát ez elfogyott sajnos. Oda néz. És keresztbe egy kicsit. Hát ahogy beszéltük is ugye. Igen. Bence szeret így közlekedni. Közben egyébként Rick Péter, akire közeledik Máté, 1 másodperces diffivel. Igazából most ők vannak talán legközelebb egymáshoz az élmenők után. Többiek egy kicsit szétszakadtak. De nézzünk rá az élen, mi történik. Lemaradt Bence. Kicsit. Nem is kicsit. Fogynak a gumik a srácoknál, látszik, hogy már mindenki csúszkál. Ott a 20. perc körül volt egy nagy fellángolás mindenkiben, kicsit összerázódott a mezőny, mindenki kicsit lehet, hogy ott túlerőltette a gumikat. Azért ott még sok volt vissza a futamból. Mindig 12 perc, 1.30-as köröket mennek. Még mindig azért egy jó 9-10 körig tartani kéne ezeket a gumikat. Ismét egy lekörözés. Pencs Gábor közbe, aki elengedi az élmezőnyt. Szépen sportszerűen lehúzódott, és akkor így mehet tovább. Tehát 2-3 tizedet tudott hozni így Bence Balázson. Igazából nekik egyiküknek sincs oka jelenleg kockáztatni, hiszen nagyon az elején vagyunk a szezonnak. 5 futam lesz még hátra, nem itt kell összetörni magukat. Szóval én nem gondolom azt, hogy Bence itt olyan dologba bele fog menni, ami esetleg kockáztat egy második helyet, egy első helyért, vagy pedig egy kiesést.
Igen, itt kérdés, milyen bajnokság szemlélettel mennek a versenyzők. Többet ér behozni azt a 18 pontot a második helyen. Hosszú még a szezon. Máté közben, aki próbál Erik Péterre érkezni. Elfogytak a gumik, kicsit a bátorság is a srácoknál, nem nagyon tudják tartani az előttük lévőek a tempóját. Egy kicsit mivel beállt egy kis vonatozásba most így az utolsó harmadára a versenynek. Tehát mindenki küzd a gumikkal, ki kell tapasztalni mindenkinek az autót, nem mindenki ugyanazzal az autóval indult, mint az előző szezonban. Így azért ez még egy hosszadalmasabb folyamat. Az éren továbbra is változatlan a helyzet, tehát 10 perccel a vége előtt Németh Balázs vezet, utána Németi Bence, Kovács Jel, Provaznik Gábor, Sonfalvai Valentin, aztán László Attila, Ramón, Bence, Gábor, Péter, Máté, Marcel, János, Svidrony Bence, Bencs Gábor és Páncsi Zsombor zárja a kört a Porsche-val. Közben Máté azért egy fél másodperccel megközelítette az előtte haladó Pétert. Nálam egyébként ez a DC3-as festés elvitte eddig a Freemet. Nagyon jól néztem. És hát tematikus, ugye? Ford. Hát amerikai, így van, bár ugye Egyetlen amerikai gyártó. így van, és egyébként ugye a Ford gyártotta abban az időben, a 40-es években a repülőgép alkatrészeket, amiket az amerikai hadsereg is használt. Közben Valentin megforog Valentin! És megforgott. Az 5. helyen. Hoppá. És el is mennek mellette. Hát, Laci ment, Attila is elment, Ramon is elment. Talán Bence fog érkezni a BMW-vel. Ő már nem megy el. Bence nagyon lemaradt Ramonról, sőt, Bencére megérkeztek. Gábor érkezett meg Bencére. Aztán ameddig utolérje, addig nézzük meg, hogy mi történt Valentinnal. Tehát szépen meg volt a lekörözés. Nem volt vele probléma, rátette. Úgyhogy a padlógázes szakasz. Hát ez a szokásos. És a fék, ott és ott a fék, igen. A harmadik, igen. Nagyon-nagyon trükkös az utolsó törés. Pont azon a határon, ahol el kell kezdeni meglassítani az autót a utána következő lassú jobbosra. Láttuk, ott már gumitörmelékkel is tele volt a külső ív a pályán. Úgy, de János közben, aki Mozart Marcelre megérkezett. Itt a célegyenesben 8,5 perccel a vége előtt durván. Nagyon megérkezett rá. Igen, és talán az első McLaren, amit most itt a közvetítésben látunk, ugye ez a mély bordó vörös-fekete színű autó, próbál benézni. Ott Marcel nem értette egy pillanatra, hogy mi történik, szerintem sok mindenre számított, csak erre nem. És mind a ketten le is csúsznak ki, majdnem a fűvel előzi meg, visszajönnek a pályára. Hát szóljanak már neki. Egyébként még az érdekes lehet az élmezőnyben visszatérve, hogy Valentin ugye most visszacsúszott egy 4 helyet, de neki talán jobb tempója volt, mint annak az üldöző 4-esnek, ahol visszaesett. Nem tudom, 8 perc alatt át tudja rágni magát rajtuk és visszajutni oda, honnan kipördült. Hát ugye az 5. helyen autózott, és onnan egy ilyen 8-9 másodpercre van, én ebben nem látok rációt, hogy ez sikerülni fog. Ugye Ramon mögött jön most, nem tudom Ramon mögött mennyivel van. Ramon mögött 3,3 másodperccel van. 6 kör van még a futamból, talán reális lehet. Jánosnak volt egy érdekes próbálkozása, ott egyébként meg is ijesztette Marcelt, mert nyitott is egyet a kormányban, azt hitt, hogy bedobja mellé. Az Marcel nem megtett, hogy ne legyen ütközés, azt láttam én is. Bencére megérkezett. A másik BMW, jól látom, a két BMW-s egymásra talál, csak az egyiken van még gumi. Így van, Csorba Gábor vezeti a másik BMW-t, ott se sok már. Ő is sok volt, igen. De talán ez a... kirakta a sóderágyra a jobb szélét, azért csúsztott meg.
Én nem tudom, hogy vele, ez az BMW első vese ezeken az új autókon, ez szerintem Nekem katasztrofális. a GT3-on tetszik, tehát így rendszámtábla nélkül egy sportautón szerintem nem rossz. Az utcai kivitelezés az már más. És odaér, hát van Annyira egy odaér, hogy kis meg is és pöcköli. megtolás. Hát, Hát itt ez volt egy kis kiterelés a pályáról. igen, ez egy visszaengedéssel. Lehet, visszaadnám a pozíciót még most, és hát látva, hogy mekkora gumierőnyben van ez az előzés még ebben a 6 percben simán meg lehet, ha visszaadja előtte a pozíciót, de nem úgy látom, mint aki motivált lenne erre. Ó, és hova dobja be És Bence? szerintem visszaadta, szerintem visszaadta. Igen. Nagyon meglassította ott, szinte állóra fékezte. Igen, viszont nem maradt le tőle, okosan csinálta. Láttunk már ilyet ugye Lewis Hamiltontól Láttunk 2008-ban. már, igen. Raikkonen ellen, illetve Alonso-nak volt még ennek nagymestere, ugye a DRS taxa Spa-ba. Nem is tudom ki ellen volt. Tehát pont Hamilton ellen. Igen, ők addig szórakoznak ki, míg a Mustang is megérkezik egyébként. Igen. A DC3-as festésű Mustang szép lassan oda kúszik. Ők a nagyon közel egymáshoz, illetve hát János próbálkozik Marcellal, de ott a távolság nem változott, ott hasonló, mint az élmezőnyben az első 4-5 körbe. De vissza a BMW házi csatára, akikre lassan megérkezik az európai front, úgymond. Nem, bocsánat, az európai frontra érkezik meg az amerikai. Jó. Vért felfedezni valami egybe áthallást itt a német Ne, márkák hát és nem. Hát a két német márka gyepálja egymás közben, a DC3 szépen fölkúszik mögöttük. Ó, ott Bence azt egy kicsit szűkebben vette, mint az ideál. Hát erre kíváncsi leszek, akik még mit alkotnak a hátralévő szűk 5 percben. Én is érzek még valamit, én is érzek itt még 5 perc alatt. Jó magam is ex-BMW tulaj vagyok, a BMW márkafaroknak a, hogy is mondjam, a hidegvére az nem mindig működik, főleg, hogyha versenyzésről van szó, ezt láthattuk a Az DTM indexen szériákban is. nem, az nem működik még, nem a BMW-ben. De működik. Azt fel kell tölteni index folyadékkal és tökéletesen működik. Egyébként közben sorba Gábor volt az, aki a kigyorsításnál kicsit rontott, és Péter szépen lassan a Ford Mustanggal megérkezik, hiszen már csak 1,4 másodperc a hátrány, az előző néhány kanyarra megelőzően pedig majdnem 2 másodperc volt. Szép lassan egerészi vissza magát Bencére. Bence mit küzdhet egyébként? Az van, hogy akkor is így küzdön vezet, mikor még van tapadás. Igen. Kicsit szélesre sodródott közben mögötte Gábor. Három perc, 45 másodperc van hátra. Szezon első versenyéből. Német Balázs és Németi Bence, illetve Kovács Riád sorrendben vannak. Riád már majdnem 8 másodpercre van lemaradva, pedig 10 másodpercre van Provaznik Gábor, aztán 11 másodpercre van Álmos László. Ott szépen szétesett az élmezőny. És ha jól látom, itt Gáborék nem Valentinre érkeznek, hanem egy lekőrözöttre. Talán Húder Jánosékra. Igen. A Valentin utolérte közben Ramont, vagy? Igen, egy másodpercre van tőle. Jó, és mondom, akkor nézzünk át oda, hogy itt mi történik. Akkor még Ramon egy kicsit védekezhet itt 3 percen át. A Ferrari ellen, talán itt nem lesz különbség top speedben. BMW a BMW ellen. BMW a BMW ellen. Egyébként ezt most vissza kell kapcsolnunk, hiszen Péter nagyon megérkezett Gáborra. Jó, Bence ment egy pár hűtőkört, és egy pici életet visszanyert azokba a gumikba, bár ahogy ezt kimondom, le is csúszik rendesen az egyesről, utol is érnek egy autót. Ez... Szegény Kopányi Zsolt lesz az, akinek megint félre kell állnia. Aj, és nem bír megállni! És kiraki Bencét, a két BMW kiüti egymást. És a Mustang elmegy. Gyönyörű, nagyon szép. Bence vissza tud valamennyire jönni. Ebből lesz beszélgetés később. És Gábor az, aki még próbálkozik. De nem, ahogy beszéltük, BMW-sek nem bírtak egymással. És Gábor beteszi belőle, ott tartja belül, nincs átfedés a tengelyek között.
nézzünk mögöttük. Hát most Bence szépen autózta ezt a külsőjével. Igen. Meg is tartotta a pozíciót, Péter pedig köszöni szépen a márkán belüli gyepálást és el is ment. Közben Sonfalevei Valentin, aki nagyon megközelítette Ramont. Ramon le is csúszik, de lecsúszik. Az ennyi volt. Kiért a gumitörmelékre. Hát lesz egy köre. Lesz egy köre Ramonnak visszajönni, hogyha tud. Hát ha tud azokkal a gumikkal, az már Felnin közlekedik, miközben Gábor, aki szintén Bencére próbál ismét följönni, nagyon szűken veszik itt két kiváló versenyző is gyepálja egymást. Péter az szépen meglépett előtt, már majdnem 3 másodperc az előnye. Elrontott a Bence most az egyenesre való gyorsítást. Dövi a belső ív, jobbos kanyar fog jönni. Meg fog-e tudni állni, Nem az itt a lehet kérdés. előzni. Itt nem lehet előzni. Nem, de Gábor És előkészíti. És neki megy. is kicsit megpöcköli. Igen, Olik Máté, aki versenyben van, tehát ő nem lekörözött mögöttünk. Bizony. Itt most ők 3-an küzdenek az utolsó pont szerző helyért, 10. helyen megy Bence. Így van, és ott majdnem föl is ökleli őket. Hát igen, látszik a két BMW-nek már semmi tapadása nincs, ott Máté próbál valamit alkotni. És miközben ők itt egymással veszekednek az élen. Németh Balázs átlépi a célvonalat és megkezdi az utolsó kört. És Csorba Gábor megelőzte közben Bencét. Valamennyire is tudok menni. A Gábornak, amely a BMW-ben egy kicsit több kraft van. Én is úgy érzem, benne több tartalék maradt. Nem sokkal Ezen kívül még kevéssel. egyszer végig fognak itt jönni ezen az utolsó egyenesen. Így van, ebben a pillanatban lejárt az idő, innentől kezdve mindenkinek ez az utolsó köre. Itt kell még valamit alkotni a Máténak, hogyha be akar furakodni a két BMW közé. Bár szerintem a bizottságnak itt lesz majd dolga. Hát meglátjuk milyen sorrendben futnak be, de igen, nem tűnt a legtisztább versenyzésnek. És akkor Gábor, Bence, Máté sorrendben kezdik meg az utolsó körüket. Így van. Hát nem tudom mire fogadnék nagyobb pénzzel, hogy ugyanígy fejezik be, vagy nem. Én kihagyom a fogadás részét. Én nem vagyok ilyen bátor. Ó, de kicsit lecsúszik a balos részen. És már jön Máté, nézelődik, Máté be is fogja tenni mellé az autót, be is teszi mellé, Bence nem fér el. Hát kicsit rácsukta azt az ajtót. De mindig mellette tartja és megint rácsukja az ajtót. Bence komoly, keményen védekezik, nem hagyja magát. Igen, a határig elvitte, de azt gondolom ez még talán rendben volt. Lesz még esélye, itt lesz egy balos visszafordító, és utána jön még a hosszú egyenes jobb törésekkel. Kívülre teszi, miközben megnyeri Balázs Németh a versenyt, de vissza Bencékhez. A visszafordulóban nem sikerült előzni, azt látjuk. Így van, jobbosban. És most elő kell készíteni a Máténak ezt az előzést, le is csúszik Bence, azért innen megvan. Innen meg lehet, és összeérnek egy pillanatra. Nagyon közel vannak. Gyakorlatilag a lökhárítóján fog végigutazni Bence, ez itt nagyon beszív ilyenkor a szélárnyék téged. De itt nagyon nincs tapadás a végén, ezt már láttuk, 4 megpörgés is volt az utolsó jobbosban. Bence próbálja előkészíteni azt az utolsó féktávot, benéz, kicsit kívülről próbálkozik, megpróbálja befordítani, de nem. Azt Máté védi, azt az ívet jobban tapad az a McLaren. És ebben a sorrendben érnek be. Itt már egy balkanyar van hátra, Bence még benéz, tisztesség kedvéért, de ő is érzi. Talán bár nagyon jól tolt át az utolsó baloson, de... Az ide kevés sajnos. Közel van a célvonal. Illetve a mezőny hátralévő részében elég nagy különbségek vannak. De mindenki be tudja fejezni a versenyt. És ezzel így véget is ér az első versenyünk. Itt egy 3-as fogatunk van, köztük vannak lekörözöttek. Marcel is beér szépen. Lekörözöttek, nem körözöttek, elnézést. Grammering. Bence és Bencs Gábor még, akik beérnek a célba. És hát akkor Németh Bence
nyeri meg a versenyt, Németh Balázs nyeri meg a versenyt, mögötte Németi Bence, aztán Kovács Jár, Provaznik Gábor, Ámos László, Paris Attila, Somfalvai Valentin, Ramón, Péter, Gábor, Lónik Máté, Pusztai Bence, Marcel, János, Svidrony Bence, Csoka Bencénk, a Gáborunk Bencs Gábor, Páncsi Zsombor és Kopányi Zsolt. Ez lett a végső sorrend. Ott még Hát egy nagyon kis érdekes fánkozás is nyitófutamot belefér. láttunk. Kicsit olyan 3/3-ból állt ez a futam szerintem. A első egyharmad, első 10 perc mentek a pozícióharcok, volt pár helycsere, a rajta egyébként nagyon tiszta volt, és ott a futam közepe egy picit leült, mindenki megnyugodott a 20. perc után így a 10-ig, de aztán amit az utolsó 10 percben történt a kopott gumikon, Hát igen, ment itt az a top-kapok. a BMW-sek azok szépen gyepálták egymást, ahogy azt kell. És ahogy itt olvasom, Rick Péter egyébként úgy vette fel a farcot a BMW-kkel, hogy sokat tankolt, tehát ő 80-at tankolt bele. Többiek meg, ahogy nézem, Az a kicsit jó, kevesebb. akkor lehet végignyomni a full mixture-ön. Így van. Így van. Hát Nem nyilván kell csak ugye a tekerni a gumit azért fuel-t. jobban meg is eszi az első Az etapban. biztos. Az biztos. No, szerintem egy jó versenyt láttunk, én azt gondolom, nyitófutamnak ez teljesen rendben volt. Mit gondolsz erről, Zoli? Én is így gondolom, hogy az előbb mondtam, így érződött nekem, mint a 3/3 állt ez a futam. Nagyon jó csatákat láttunk a végén, ami külön jó volt, hogy az első 3-as Ricsivel bezárólag nagyon sokáig együtt tudott menni, és az elejében is voltak jó csaták, nem csak itt a mezőny közepén. Az már kibontakozni látszik, hogy ez a Balázs Bence csata nem múlt el tavaly óta, úgyhogy az idei bajnokságban is várhatjuk őket az első 2 helyen. Kíváncsiak, hogy melyik pályán éppen kinek fog jobban kijönni a lépés. Így van. A következő pályánk egyébként Brands Hatch lesz. Sokak által kedvelt de és jó szeretett pálya. Talán a legjobb. Így van. Nagyon szűk lesz a pálya. GT autókkal egyenesen élmény lesz ott versenyezni a kerék-kerék elleni harcokban.